Kuulma, bazd meg! Jaj, sorry! Majdnem elviszi a harmast. Majdnem, na? De csak az a fele füstöt amúgy. Mi az a fele is? Igen? Ezt a kurva, ma de... Na. Megvan! Nézz a kamerába! Milyen jó? Jó, gyerek! Na még egyszer, gyerek! Ne, elég, várjál! Maradt még mit a gyerek, de sajnálod! Ne várj! Persze, fortekár ki akkor. Atya úristen! Ne! Jó az! Hülye! Egyszer van volt. Feldát teszi. A marha... Rádúra nincs ám kerekem. Valamit hozunk. 400 osztóker? Igen. Van kerék akármennyi. Ott a tangakerék. Kurva rágyújt a gumi. Az valami olaj vagy mi? Az. De mit tudod rá? Nagyít jutunk, de már még nézd így. Ó, nem magával. Mi az olcsít nézd? Ez hülye. Szegény jó! Ára van! Az egy sportgép. Ödejnek jól kell bírnia. Maradj úgy, Marián, jó lesz a fíny. Fíny. A fény, bazd meg! Így rákölyök, jól mondtad. Magasra vigye! Kettesen, elegáns. Mi a tiltás kicsit elegáns. Hoppá! Van még rágőd! Azt a kurva...